Sziasztok, Éltes Erik vagyok, a Wurlitzer filmajánló rovatát, a bámulót halljátok. Mára a májusban Netflixen megjelent Remarkably Bright Creatures, magyarul a Boldogságnak 8 karja van című amerikai drámedit ajánlom a figyelmetekbe. A film egy 2022-ben megjelent azonos című regény adaptációja, amely jelenleg a The New York Times szépirodalmi bestseller listáján szerepel. Történet a 70 éves özvegy Tova Sullivan életét követi, aki 18 éves fia balesetben bekövetkezett halála óta a munkába temetkezik, hogy elnyomja fájdalmát. Egy amerikai kisváros oceánáriumában vállalt takarítónői állást, ahol a csendes éjszakai műszakok során a vízi élővilágot, köztük a Marcellusnak nevezett polipot is megfigyelheti, akivel úgy beszél, mintha megérteni őt. Az idős hölgy nyugodt élete azonban megváltozik, amikor új munkatárs érkezik. A fiatal Cameronnek hívott férfi csak átmenetileg dolgozik a városban, ugyanis legfőbb célja, hogy megkeresse gyermekkorában eltűnt édesapját. Közel 2 órás film az idős asszony és a fiatal munkatársa barátságának kibontakozását követi nyomon, akik kénytelenek szembenézni a fájdalmas veszteségeikkel. Bár a történet olyan ismert témákat jár körül, mint a gyász feldolgozása, az emberi kapcsolatokban rejlő kommunikációs akadályok és a magány, a film hangulata és üzenetei mégis eltérnek a műfaj megszokott darabjaitól. A film szokatlan módon ábrázolja a gyász feldolgozásának folyamatát. A főszereplők nem omlanak össze látványosan, hanem panaszkodás nélkül próbálnak tovább lépni. Bár kezdetben nem tűnnek megtörtnek, az időnként feltörő haragjuk mégis mélyebb fájdalmukról árulkodik. A szereplők múltja és traumái mindössze néhány véletlenszerűen elejtett félmondatból derülnek ki, így csak lassan válik világossá, hogy milyen veszteségek formálták a személyiségüket. Ezen kívül a filmben a magányt sem egyszerűen az egyedülléttel azonosítják. Bár az özvegyasszony és az árvafiú magukra maradva élnek, hétköznapjaikat nem az elszigeteltség határozza meg. Tova az akváriumban élő polip társaságában keresi a megnyugvást, míg Cameron igyekszik kapcsolatokat teremteni idegen emberekkel. A film elsősorban arra világít rá, hogy nem mindig az egyedüllét jelenti a magány legmélyebb formáját. Emellett egy másik klisét is árnyal. Hasonló témájú drámedik gyakran azt sugallják, hogy a lelki problémákra a romantikus kapcsolatok jelenthetnek megoldást. A Boldogságnak 8 karja van azonban ennél árnyaltabb. Bár a megtört szereplők életében felvetődik az egészséges párkapcsolat kialakulásának lehetősége, lelki egyensúlyukat végül nem egy romantikus társ támogatása állítja helyre, hanem kettejük találkozása. A film arra következtet, hogy sokszor akár 2 idegen ember érzelmi támogatása is elegendő lehet a lelki gyógyuláshoz. A film másik különlegessége, hogy önreflexív humorral rendelkezik. Az eseményeket időnként Marcellus a polip szemszögéből követhetjük, aki kiszólva a nézőkhöz ironikus megjegyzésekkel kommentálja az özvegyasszony és a fiatal férfi kezdeti civakodásait. Kívülállóként értetlenül szemléli a közöttük kialakuló félreértéseket, és például viccesen megjegyzi, hogy az emberek hiába tudnak verbálisan kommunikálni egymással, ugyanis néha képtelenek megfelelően kifejezni érzéseiket. A Remarkably Bright Creatures-t, magyarul a Boldogságnak 8 karja van című filmet a Netflix kínálatában tekinthetitek meg magyarul és angolul.